Gyönyörűséges, szép estét kívánok neked! Lassan egy hete nem találkoztunk. Gondoltam, most gyorsan bejelentkezem, ugyanis apropó van. Kanáriók megint buliznak. Van egy parti itt Adehében a városban. A Dia de Canarias-t ünneplik, ami lényegében a Kanári-szigetek napja. Nagyjából annyi a történet, hogy még az első és a második világháború között Tenerife és a Kanári-szigetek baromira harcolt azért, hogy egy autonóm közössége lehessen a Spanyolországnak, és hát azóta ment a lobby. Aztán hát sajnálatos módon ugye kitört a második világháború is, aztán ott volt a spanyol polgárháború, és utána jött a Franco diktatúrája, ami mind-mind megakadályozta abban az ügyintézést és a bürokráciát, hogy ezzel tudjanak foglalkozni. 1982-ben elismerte Spanyolország Tenerifét és a Kanári-szigeteket, mint autonóm közösség, de mégsem ehhez kötik a kanári napokat, hanem május 30-ához, ugyanis háromnegyed évre rá 1983. május 30-án ülésezett először a Kanári-szigetek parlamentje Santa Cruz de Tenerife-ben, ami ugye az egész közösségnek a fővárosa. Az első parlament elnöke egyébként Pedro Guerra Cabrera volt, és amit majd itt láttok mögöttem, amire nem sokára fény derül, ez pedig a Baile de Magos, ami lényegében egy ünnepség. Itt úgy hirdetik Adehében, hogy a szomszédok összejönnek és egymással eltöltenek egy nagyon pici időt. Erre egyébként ingyenesen lehet jelentkezni Adehe honlapján, és ott lehet asztalt foglalni, ugyanis vacsorát szolgálnak fel, és ilyenkor népi viseletbe, kanárió ruhákba kell megjelenni, és ezen a rendezvényen részt venni, ami egyébként ingyenes, és ilyenkor összejön a lakóközösség, és egymással zenélnek, táncolnak, vannak folklór együttesek, és hasonló mulatságok. Bocsánat, hogy nem a kamerában nézek, csak mindig az ember a kijelzőt nézi. Gyere, elég volt a sok történelmi tananyagból, hanem inkább nézzük meg azt, hogy hogyan is néz ki egy ilyen kis mulatság. Egyébként ezt a rendezvényt tartják Santa Cruz de Tenerife-ben, ott körülbelül egy 3-4 héttel ezelőtt került rá sor, és Candeláriában is. Como siempre los amigos de San Juan que nos llevan acompañando desde el año cero. Otra vez un fuerte aplauso, agrupación musical Piedra Redonda. Ingyen kaja, ingyen pia, jól vannak tartva a kanárióknál. Hát ez egy nagyon rövid videó lett, az van, hogy most itt van édesanyám és megyünk kártyázni, úgyhogy sajnos nem tudok itt sok időt eltölteni, csak szerettem volna neked megmutatni, hogy így mulatnak a kanáriok. Egyébként, hogyha minden egyes buliba el szeretnék menni, itt csak Tenerifén, amiket a kanáriok megülnek és végig táncolnak, akkor konkrétan le kéne tennem az utazásszervezést, az egész céget, vissza kéne mondjam a családomat, és semmivel nem tudnék foglalkozni, csak éjjel-nappal azzal, hogy ezeket a fiesztákat járom le. De azért párat próbálok neked megmutatni, majd mindig láshasd őket.
Hogyha szeretnél ilyen spontán tartalmakat, akkor kérlek, nyomj egy lájkot, ezzel jelezvén, hogy erre van kereslet a részedről. Nem szeretnél lemaradni a jövőben hasonló tartalmakról, akkor pedig iratkozz fel a csatornánkra, és nyomd meg a csengőcske gombot, hogy mindig értesítést kapj majd, hogyha megjelenik egy új tartalom. Találkozunk hamarosan a következő videóban, addig is kezit csókolom, viszontlátásra, sziasztok!